Erdélyben jártak a Szent István Általános Iskola diákjai a Határtalanul elnevezésű program keretében. A tanulmányi kirándulás célja az volt, hogy a gyerekek számára élővé tegyék a határon túli magyar kultúrát. A Határtalanul elnevezésű pályázat keretében Erdélyben idézték fel a Szent István Általános Iskola diákjai az 1848-49-es forradalom és szabadságharc idejének történelmi és irodalmi alakjait, eseményeit. A határon túli magyar kultúra megismerését célzó programra az intézmény 768 000 forint támogatást kapott, amely a tanulmányi kirándulás szállás és utazási költségeit is fedezte. A pályázat kitétele, hogy 7. évfolyam, és mi vállaltuk azt, hogy teljes létszámmal visszük a 2. 7. osztályunkat, így 44 diák és 5 kísérő ment Erdélybe. A 3 napos program során eredeti történelmi helyszíneken kémia, matematika, történelem, magyar és földrajz órákon vehettek részt a diákok. Az első napon az aradi testvériskolába látogattunk el, nekik István király intelmeit vittük, rézpecséttel díszített intelmeket adtunk át a diákoknak, ezt követően pedig a világosi fegyverletétel helyszínére mentünk, ahol szintén koszorút helyeztünk el. A második napon a Dévai vár megtekintése után a Dévai árvaházba látogattak el a diákok, ahol átadták a papírgyűjtésből befolyt pénzadományokat, valamint azokat a plüssállatokat, amelyeket a kicsiknek gyűjtöttek össze, de házi süteményt és üdítőt is vittek, így egy uzsonnával is kedveskedtek az árvaház lakóinak. A harmadik napon Vajdahunyad várát és Bethlen Gábor szülőházát tekintették meg.